Sziasztok, köszönöm szépen a lehetőséget. Először szeretnék egy kicsit a kapcsolódj be szexuális felvilágosító projektről mondani egy pár szót, mert hogy ennek a projektnek egyébként két része van. Az egyik az az, hogy van egy állandó kamaszcsoportunk, akikkel éppen most készítünk videoblog és blogbejegyzéseket, amik már nyártól elérhetőek lesznek, amik főleg a szexuális kultúrával kapcsolatos kritikákat fognak megfogalmazni. A másik része pedig az, hogy iskolákban járunk, és osztályokban tartunk szexuális felvilágosító foglalkozásokat, amiken természetesen a fogamzásgátlás és a terhességtől való félelem az egy nagy téma. Azt látjuk egyébként minden osztályban, hogy a szexről való beszélgetés az továbbra is egy hatalmas tabu. Nagyon sokan mondják el, hogy mennyire ciki bemenni a boltba és ószert vásárolni. A fiúknak nagyon kevés, de a lányoknak is nagyon sok hibás információja van a lányok ciklusáról, és a menstruáció is egy tabu téma. És gyakorlatilag az iskolákból teljesen hiányzik a felvilágosító óra, aminek az az eredménye, hogy a gyerekeknek nincsen információjuk, ezért az internethez fordulnak, ahol mivel hogy előtte nem volt semmilyen előképzésük, ezért nagyon nehezen szűrik meg az információkat. És akkor rátérnék a kérdésben felmerülő gyerekvállalási kedvhez, mint kifejezés. Egyrészt akkor onnantól beszélhetünk kedvről, hogyha az embereknek a jogai biztosítva vannak. Így gyermekvállalási kedvről is csak akkor beszélhetünk, hogyha reprodukciós és szexuális jogok biztosítva vannak mindenkinek. Szexuális és reprodukciós jogok például az, hogy mindenkinek hozzáférhetősége van az megfelelő egészségügyi szolgáltatáshoz, az, hogy mindenki kaphat szexuális felvilágosítást és szexuális nevelést, az, hogy mindenkinek biztosítva van a döntési szabadsága abban, hogy akar egy gyereket, és hogyha igen, akkor mikor, illetve az is, hogy kielégítő szexuális élete legyen. Ezek alapján egyébként, nekem amúgy is így láthatjuk, hogy egyébként elég könnyű teherbe esni, és amennyiben egyébként a fogamzásgátló módszerek nehezen elérhetőek, akkor ez nehezen hívható egy tudatos döntésnek akár. Egy olyan országban, mint például Magyarország, ahol a szexről való beszélgetés továbbra is tabu, ahol a felvilágosítás gyakorlatilag nem valósul meg, ahol a 72 órás tabletta például, aminek az a lényege, hogy a lányok minél előbb be tudják venni az aktus után, csak receptre kapható, és ahol az abortusz tanácsadás egyik kötelező funkciója az, hogy lebeszéljék az ott ülő nőt arról, hogy abortuszra menjen. Magyarországban nem beszélhetünk arról, hogy ezek a jogok biztosítva lennének, így nagyon nehezen beszélhetünk valódi kedvről is. Beszélnek egy kicsit az abortuszról, ami egyébként valóban folyamatosan a politikának az egyik legnagyobb portkavaró, vagy egy nagy portkavaró kérdése. Például Lengyelországban tovább szigorítanánk az abortusz törvényeket, de például Írországban pont két hete szavazták meg a népszavazáson kétharmados többséggel, hogy lazítsák ezeket a törvényeket, igaz, hogy akkor ez egyik legszigorúbb. Az abortuszhoz való jog önmagában egyébként nem hoz plusz, tehát hogy igazából nem nyernek rajta a nők, hanem ez az abortuszhoz való jog azt jelenti, hogy a nők nem kényszeríthetők arra, hogy kihordjanak egy terhességet és megszüljék ezt a gyereket. És igazából az abortusz tilalom és az abortusznak a szigorítása az az államnak az egyik módja arra, hogy a nők élete felett kontroll gyakoroljon. Már csak egyébként azzal is, hogy folyamatosan megy egy nagyon durva, bűntudatkeltő propaganda az abortusz ellen, ami természetesen akadályozza a valódi szabad döntésnek a lehetőségét. A fogamzásgátló módszerek nagy része egyébként elsősorban a nőkre helyezi a felelősséget, és ezáltal fenntartja és növeli a férfiak és nők közötti egyenlőtlenséget. És egyébként itt megjegyezném, hogy például bentalmazó kapcsolatokban a fogamzásgátlás feletti kontroll a bentalmazó férfiak egyik eszköze a partnerükkel szemben, és egyébként azt is megemlíteném, hogy a bentalmazó kapcsolatokkal elég rosszul tudnak az állami intézmények bármit kezdeni, és bentalmazó kapcsolatokban is milyen szinten nem bátorítaném, hogy azt propagálják, hogy szülessen több gyerek.
Egy pár szót mondanék arról, hogy mi kellene változtatni. Az egyik nagyon fontos lenne, például a szexuális felvilágosításban olyan eszközöket támogassunk, amik a fiúkra és a lányokra is felelősséget helyeznek, és megfelelő felvilágosítást kapjanak a fiúk is, és a lányok is arról, hogy milyen a nők ciklusa, és hogy mi történik velük. Illetve nagyon fontosan, hogy a fogamzásgátló eszközök könnyebben elérhetőek legyenek. Egyelőre nagyon drágák, nagyon sokuk csak receptre érhető el, és minél szegényebb, tehát egyre szegényebb rétegeknél egyre nehezebben egyébként elérhető. Nagyon fontos lenne, hogy abba maradjon a bűntudatkeltő propaganda az abortussal kapcsolatban, és a szexuális felvilágosításnak aktívan kéne arra helyezni a hangsúlyt, hogy csökkentse a nők és férfiak közötti egyenlőtlenséget. Köszönöm szépen! Köszönöm. Szerintem ez azért aktuális téma, mert ma egy párt megoldotta ezt az egész problémát. Azt hiszem, a pár beszélt, hogy az ószer árfáját 27%-ról 5%-ra szeretnék csökkenteni. Akkor ezzel ez a dolog pipa, nem? Tehát ők mindent megtettek, fogamzásgátlás bekapcsolva működik Magyarországon. Nyilván nem elviccelni akarom, csak hogy ez az intézkedés például bármilyen hatásra lenne. Az mindenképpen pozitív, hogy én is azt gondolom, hogy az ószer használatát kellene egyébként támogatni. Azt nem hiszem, hogy az önmagában, hogy valamennyivel olcsóbb, ez nagyon sok mindent megold egyébként, mert nem csak az árával van a probléma, hanem például az is, hogy egyáltalán mennyit tudnak erről, hogy egyébként hajlandóak-e ószert használni, mert nagyon sokan ellenzik például amiatt, hogy mondjuk más jelvezetet nyújt, vagy ilyesmi, ami sokszor felmerül egyébként. Ha jól értem, azért a konklúziód az, hogy tett egy felvilágosítás, sokkal erősebb felvilágosítás, lányoknál, fiúknál, egyenrangúan, tehát hogy nem csak a lányok területére tolva ezt az egész kérdést, és hogy ennek az lenne a következménye, hogy van erre példa? Tudsz olyat mondani, ahol jól működik, és ahol van a következménye? Mert most így primer ugye az a következmény, hogy jó, nem születnek meg gyerekek 17 évesen, vagy nem tudom, 20 évesen, amikor talán nem az az elsődleges, hogy az ember gyereket vállaljon, bár az is lehet, hogy persze ez is egy vállalható modell szerintem, de hogy ez lenne az elsődleges cél, hogy ne szülessenek nem kívánt gyerekek, vagy szóval mi? Hát az hogyha nem, nem is csak az, hogy ne szülessenek, hogyha egyáltalán nem kéne azon nagyon sokat aggódni, nem kívánt terhességek történnek, illetve hogy akkor mi történik, akkor sokkal nagyobb szabadságot kapnának az emberek abban, hogy egyébként amikor szeretnének, akkor ezt dönthessék és tervezhessék. Erre sok modell van egyébként a tudatos családtervezésre, sok országban van modell. És például azt hiszem, Hollandiában a legalacsonyabb az abortuszok száma, ahol egyébként ezt ahhoz kötik, hogy egyébként a fogamzásgátló módszerek elérhetőek, és sokat oktatnak róluk. Aha, tehát csökkenne az abortuszok száma, nőne a vállalni akar gyerekek száma, és itt ötett ilyen következményei lennének. Köszönjük szépen! Köszönöm!